5 hazugság, amit sokan elhisznek az álvapisilésről. Az első. A nők nem tudnak álvapisilni. Dehogy nem. Megfelelő eszköz segítségével, például a Helpy pisitölcsérrel teljesen lehetséges, ráadásul kényelmesen, tisztán és szorongás nélkül. 2. Biztosan minden tiszta pisi lesz. A Helpy formája teljesen illeszkedik a női anatómiához, egy kis gyakorlással neked is gyorsan menni fog. 3. Ez ciki, ez furcsa, ez kényelmetlen. Valójában az a ciki, ha egy nő kénytelen órákig tartogatni, vagy koszos, méltatlan körülmények között googolni. 4. Ez csak fesztiválozóknak való. Bármikor használhatod. Utazáskor, hosszas autóúton, vagy lányos anyukaként, vagy simán egy olyan nyilvános mosdóba, ahol nem szívesen googolnál a csésze fölé. A kedvencem? Az 5. Úgysem használnám, minek próbáljam ki. A legtöbben így vagytok vele, egészen az első alkalomig, amikor szinte szó szerint megment benneteket egy Helpy. Onnantól kezdve mindig ott lesz a táskátokban. És a ráadás? Július 7 és 13 között 20% kedvezménnyel tudod megvásárolni a Helpy pisitölcsért a webshopban. És ha szemfüles vagy, lesz egy plusz csava ezen a héten. Figyelj!